Ez a tartalom nem szponzorált tartalom, de segíthettek a csatornának feliratkozással és lájkkal. Megfogalmazódott bennem az igény, hogy kellene nekem akkumulátoros kézi szerszámokat beszerezni, és úgy gondoltam, hogy a Black & Decker lesz a legmegfelelőbb. Nem biztos, hogy jó döntést hoztam. Sziasztok! Ez itt a Kismuk 1 csatorna. Nem biztos, hogy jó döntést hoztam, de segítsetek, támasszátok alá, hogy rossz döntést vagy jó döntést hoztam, illetve ti milyen rendszert használtok, vagy milyen rendszert használnátok. Ha már ebbe a rendszerbe ruháztam be, akkor hogyan lehetne a legjobbat kihozni ebből a rendszerből? Ezt a töltőkészletet az egyik barkácsáruházban vásároltam, pár 10 000 forintért. A dobozban megtalálható a felhasználói kézikönyv, a töltőállomás 230-os tápcsatlakozóval, amely képes egy akkumulátort tölteni. Erre majd még visszatérünk. A csomagban a töltő mellett találunk még egy akkumulátort. Erről az akkumulátorról el lehet mondani, hogy a 18 voltos rendszerben ez a legkisebb, feszültség, amit le tud adni 18 volt, kapacitása 1,5 ampere óra és lítium-ionos akkumulátor. Létezik még ennek két verziója, ugyanúgy 18 voltos rendszerben, a 2 amperórás, 4 amperórás, ugyanúgy lítium-ion akkumulátorok. A videó elkészülése előtt lehet, hogy már kijöttek modernebb akkumulátorok, jelenleg ez áll rendelkezésemre. Itt ez a kis töltőállomás, ami lítium-ion akkumulátorokat képes tölteni 14,4 volttól 18 voltig. A felhasználói útmutató alapján a 18 voltos akkumulátorokból 3 fajta érhető el, az 1,5 amperórás, a 2 amperórás, illetve a 4 amperórás. Természetesen a csomagba a legkisebbet, a 1,5 amperórást biztosítják. Ezeknek a fizikai paraméterei egyébként megegyezőek, amit a csatlakozóra értek. De ha alaposan megfigyelitek a töltő csatlakozóját, akkor láthatjátok, hogy többféle típusú akkumulátort is képes tölteni, befogadni. Töltéskor az akkumulátort a töltő sínjébe ütközésig be kell tolni. A kivételhez az oldáshoz a sárga gombot kell megnyomni az akkumulátoron, és kicsúszik a foglalatból az akkumulátor. Biztos lehet falra szerelni ezt a töltő adaptert is, én még ezt nem néztem, nem is próbáltam. A zöld villogás a töltést jelzi, a folyamatos zöld fény pedig, hogy feltöltötte az akkumulátort. Folyamatos zöld fény esetén a töltés átvált automatikusan csepptöltésre. Az akkumulátor korlátlan ideig maradhat a töltőbe. A piros fények a hibát jelölik, a lemerült akkumulátort egy héten belül fel kell tölteni. A lemerült állapotban tárolt akku élettartama jelentősen rövidülhet. Az akkumulátort 10 és 40 Celsius fok között lehet tölteni. Ez alatti vagy feletti hőmérsékletnél a töltés nem indul el. Töltéshez az ideális hőmérséklet 24 Celsius fok. Túlmelegedett akkumulátornál a töltés mindaddig nem indul el, amíg nem éri el a megfelelő hőmérsékletet az akkumulátor. Ilyenkor benne lehet hagyni a töltőbe, és a töltés automatikusan elindul, ha eléri az akkumulátor a megfelelő üzemi hőmérsékletet. Ahogy ígértem, most visszatérünk a töltésre. A 18 voltos akkumulátor típusjelzések között szerepel BL, ez még fontos lesz. Dokkoltatjuk az akkumulátort a töltőbe, és villog a zöld lámpa, elindul a töltés, zöld folyamatos jelzésnél feltöltött az akkumulátor, és elindul a csepptöltés. Piros jelzésnél hiba van a töltésnél, folyamatos piros villogás, hibás az akkumulátor, rövid, hosszú piros villogás, túlmelegedett az akkumulátor. És most jöjjön egy kis érdekesség, említettem a BL jelzést az akkumulátoron. Ezen az akkumulátoron is BL jelzés van, hiába 10,8 voltos, lítiumos, 1,5 amperórás, csatlakozó szempontjából kompatibilis a töltővel, itt az adatinformáció magáról az aksiról, majdnem fele akkora, mint a másik akkumulátor. Csatlakoztatom az akkumulátort a töltőhöz, ahogy ez megtörtént, rögtön el is indul a töltés, zölden villog a lámpa. Miközben oldalról megmutatom nektek ezt a töltőt és akkumulátort, addig fel is tölt ez az akkumulátor, azért mert már korábban feltöltöttem. Azért nem ilyen gyors a töltés, a töltési idő 1 és 5 óra között van. Természetesen méretének és kapacitásának függvényében. És a végére egy gyors műszaki adat magáról a töltőről, hogy ne maradjon ki semmi. Felvett feszültség 230 volt,
leadott feszültség 18 volt, áramerősség 1 amper, és a töltési idő 1-5 óra között. Tudjátok, itt a végén ne felejtsétek elmondani, hogy ki milyen rendszert használ, illetve hogyan lehetne még javítani ezt a rendszert. Az építő jellegű kritikára nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Ha tetszett a videó és amit láttál, kérlek iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm a figyelmet, ez itt a Kismunkey csatorna volt.